közelről. Minden hétköznap 3:30 a Kossuth Rádióban. Bükki József sokak szemében hős, valószínűleg sokan nemmel felelnének, ha megkérdeznék tőlük, hogy odaadnák-e az egyik vesélyüket egy súlyos beteg idegennek. Bükki József viszont igent mondott erre a kérdésre, bár nem egy teljesen idegen embernek kellett segítenie, az azonban tény, hogy előtte sohasem találkoztak és sohasem beszéltek egymással. A zalaegerszegi férfi rendszeres véradó, de volt már csontvelő donor is. Bükki József önzetlen segítésért nemrég Provitái díjat kapott. A riporter Varga Tünde. Miért fontos ennek másokon segíteni? Miért tartja ezt olyan fontosnak? Két oka van. Először is Dongolábbal születtem, és ez az egész gyerekkoromat egy hátrányos helyzetüként végigkísérte. Másodszor gyerekkoromban egy rokonunk összeütközött egy szarvassal, karambolozott, és 51 ember vére kellett az életben maradásához. És én akkor eldöntöttem, hogy én ezt valamilyen formában megpróbálom teljesíteni. Nem csak a véradásról beszélgetünk, hanem a beszélgetésünk apropója egy műtét. Ez hogyan jött az ön életébe ez a döntés? Úgy történt, hogy a humám még vőjéről van szó, aki szegényem 5 éve várt Eurotransplanttól vesére, és a nejem, valamint az ő anyósa sokszor találkoztak, és elpityeregték egymásnak, hogy problémák vannak a családban. Nem volt közvetlen rokona? Nem volt rokonom, sőt, szeptemberben múlt egy éve, addig nem is ismertem. Amikor kiderült, hogy 0 negatívos vércsoportú, mint én, rendkívül nehéz ő neki hozzájutni a megfelelő szervhez, akkor mondtam a családjuknak, hogy szeretnék velük találkozni. De hogyan jutott erre a döntésre? Meghallja az ember, gondolkodás nélkül teszi, vagy pedig azért ezt megelőzi egy folyamat? Nagyon rövid folyamat előzte meg, mert amikor megláttam őt első alkalommal, rögtön elhatároztam. Ő sárga és a szürke szín között volt, az egészségi állapota nem volt tökéletes, nem nézett ki jól, és amikor az apusa mondta nekem, hogy szegényem nagyon-nagyon rossz állapotban van, nagyon kevés esélye van, mert egész Európában kevés, mint ahogy Magyarországon is, a 0 negatívos vese is, és ezért az életben maradáshoz is viszonylag kevés esélye van. Mindennapi dializálása volt otthon, hétvégente kórházba járt, és hát ez az élet, ez nem volt egészséges élet. És akkor, amikor vázolták nekem ennek a gyógyulási esélyét, akkor rögtön igent mondtam. Ön nem félt? Nem, egyáltalán nem. De volt már műtétje? Többféle műtétem volt. A dongoláb folytán is volt műtétem, mandula, fogászati beavatkozások. Mit szólt az illető, amikor ön közölte vele, hogy felajánlja az egyik vesélyét? Ő hogy fogadta? Ő egy bizonyos fokú apátiába, letargiába volt már, nem mutatott lelkesedést, mint esetleg, ahogy el tudjuk képzelni, hogy tárt karokkal borulunk egymással. Hát az életét mentette meg, tehát azért kérdezem. Ő egy más habitusú ember, és ez a habitus úgy jelentkezett, hogy szerényen visszafogottan reagálta le ezt a helyzetet. És utólag műtét sikerült, és gondolom, hogy már jobban van, hiszen eltelt több mint fél év. Igen, a műtét jól sikerült, és a legnagyobb öröm az volt, amikor az intenzíven felébredtünk, és az ő oldalára illesztett zacskóba egy rozé színű folyadék megjelent, és az összes kórházi orvos is tím boldogan nézte, hogy működik a vesém. Végig nagyon jó kapcsolatunk volt, nagyon ritkán említettük azt, hogy hogyan tovább, nagyon ritkán említettük azt, hogy ez most micsoda nagy dolog volt. Ő benne talán egy örök félelem lehetett. Most meg is kapta, de vajon benn marad-e, felépül-e, egészségessé válik. Fél év után kiderült, hogy igenis, hogy jól működik és egészséges. Tartják a kapcsolatot? Telefonon igen, elsősorban a szülőkön keresztül úgy feltétlenül tudunk egymásról mindent. Nemrég volt a Provita díj átadás, azon az átadáson is ő is megjelent, ahol gyakorlatilag a szervet kapók hálásan megköszönték a szervet adományozóknak. Akkor nem bánta meg? Én nem egy pillanatra sem. És ha nem egy ilyen ismerősről lett volna szó, hanem mondjuk egy ismeretlenről, akkor is lehet, hogy megteszi? Azért számít, mert kell valamihez kötődni. Több mint 100-szor adtam vért, és ugye a szlogen az, hogy adj vért és ments meg 3 életet. De őket nem ismerjük. A 100-valahány véradásból 2-szer kaptam SMS-t, amikor megköszönték a... Célzott véradás volt. Így akkor. van. Itt a szervadományozás az igenis, hogy kapcsolattartó, folyamatosan tudunk egymásról előtte, közbe, utána. Csak az jellemző, hogy a családban csak apa, fia, anya, lánya, testvér, de már azt is elmondták az orvosok, hogy úgy, mint az apának a testvére, vagy az illető unokatestvére már nem ad, már elzárkóznak a szervadományozástól. Magyarországon szerintem nagyon fejletlen ez irányú kultúránk. Tájékozatlanságunk van, nincs elég információ arra, hogy az én életem ugyanolyan egészségesen megy tovább, de viszont hány és hány ember élhetne és boldogulna. Ön sem gondolkodik azon, hogy lehet ennek hátulütője 10 év múlva, mondjuk? Arról tájékoztattak, hogy esetlegesen előfordulhat.
magas vérnyomás betegség, nem tudom még milyen szövődmények, és arról is tájékoztattak, ha véletlen nekem vesére lenne szükség, akkor a várólista első helyére fogok kerülni. Lehet még önnek adományozni valamilyen szervet így? Igen, én veseműtét előtt csontvelő donor is voltam. Konkrét személynek megint? A sokadik véradás után volt egy ilyen lehetőség, hogy felajánlom-e a csontvelőmet, és akkor igent mondtam, és egyszer előfordult az, hogy mikor Budapesten dolgoztam, szólt a telefonom, hogy azonnal a legközelebbi véradó intézőbe menjek vérazonosítás és kontrollálás ürügyén, és bementem, és mondták, hogy igen, szükségem van a csontvelőre, nagyon hasonló az illető, végeznek még egy kontrollvizsgálatot, ez volt hét elején, és amikor mondták, hogy akkor készüljek a műtétre, akkor sajnos belehalt az illető, nem tudta ő megvárni már azt, hogy én tőlem csontvelőt kapja. Én akkor is lelkileg már elkészültem, hogy igen, hogy akkor ő is megmenekülhessen, sajnos nem sikerült. De most akkor kárpotolta az élet. Igen, és boldog vagyok, hogy ez a fiatal ember 37 évesen új életet kapott, és újra aktívan élhet. Büki Józseffel beszélgetett az előző percekben Varga Tünde. Közelről.